Te mivel vértezed fel magad a pályázati forrásháborúban a siker érdekében? A következő időszakban 2700 milliárd mezőgazdasági pályázati forrás fog gazdákhoz vándorolni. Ez a pénz már fixen itt van, senki nem blokkolja, ki is lesz osztva. Hatalmas verseny lesz a gazdák között ezekért a forrásokért, mert a mostani pályázati ciklusban akkora lépéselőnyt és fejlesztést lehet majd végrehajtani, amekkorára eddig nem volt példa a hazai mezőgazdaságban. Ez generációkon átívelő lépéselőny lesz. Lehetőségek jönnek, mennek, de ilyen még nem volt. A jövő agráriumát tekintve pedig ezek a fejlesztések elengedhetetlenek lesznek, ha a jövőben is versenyképes és jövedelmező gazdaságot akarsz felépíteni, családodnak, gyerekeidnek hatalmas gazdaságot tovább örökíteni. Az a kérdés, hogy te milyen információforrásokkal szállsz be a versenybe. Mert azt tisztázzuk, habár a források keretösszege hatalmas, verseny, az lesz értük. A prezentáció elején szeretnénk beszélni azokról az anomáliákról, amiért egyáltalán megszületett ennek a hírlevél szolgáltatásnak az ötlete. A pályázati rendszert mi pályázatírók belülről látjuk. Mi állunk a pályázók és a hatóság között, mi tartjuk a kapcsolatot mindkét féllel. Sajnos, habár a hazai pályázati rendszer az EU-s csatlakozásunk óta rengeteget fejlődött, sok olyan probléma van a jelenlegi rendszerrel kapcsolatban, amely nem könnyíti meg a pályázók életét. Megpróbáljuk a legégetőbb pályázati problémaköröket most bejárni. Vágjunk is bele! Az első probléma az információhiány. A gazdákhoz a pályázati lehetőségek legtöbbször hirdetéseken keresztül, pályázatírók által vagy fórumokról jut el. Ezek az információk sok esetben hiányosak, és az is megesik, hogy tévesek. A pályázati források monitorozásához több pályázati platformot is figyelni kell folyamatosan, mert nem egységes helyen jelennek meg a pályázati felhívások. Aztán, ha már a pályázati felhívások között találtunk olyat, amely számunkra érdekes lehet, figyelni kell a módosításokat, amely érintheti a beadás előtti projekteket, illetve a teljesítendő feltételeket is. A második probléma akkor érkezik el, ha sikerült megtalálnunk a megfelelő információk magját, a pályázati felhívásokat. A szakzsargon jelenség. Ha nem forgunk nap, mint nap a pályázati világban, és nincs tapasztalatunk ezen a téren, akkor egész egyszerűen nem fogjuk érteni, hogy miről szól az adott pályázat. Ezek a felhívások gyakran jogi nyelvezettel íródnak, amelyek tartalmazhatnak szakmai terminológiát és részletes jogi előírásokat is. A felhívásokhoz mellékletek is kapcsolódnak, amelyeket a felhívás értelmezéséhez szintén részletesen tanulmányozni kell. És akkor az úgynevezett általános útmutató a felhívásokhoz jogilag megfogalmazott általános feltételrendszerről ne is beszéljünk, amely arra hivatott, hogy a pályázati felhívásban nem tisztázott feltételeket körülhatárolja. A harmadik probléma a pontrendszert érinti. Minden pályázati felhívás tartalmaz egy tartalmi értékelési szempontrendszert, amely tisztelet a kivételnek nem mindig exakt. Ez tulajdonképpen azt jelenti, hogy a felhívás alapján nem mindig lehet tudni, hogy adott esetben mennyi pont is jár majd nekünk. Egy pályázati üzleti terv pontosan ilyen. Ebben az esetben jó, ha tudunk egy olyan személytől kérdezni, akinek van már tapasztalata ezen a téren. A negyedik általunk fontosnak vélt probléma a szankcionálás kérdésköre. Tegyük fel, hogy megnyertél egy pályázatot, megkaptad a pénzt, azt el is költötted és itt korán sincs vége. Ez soha nem ingyen pénz, és ez rengeteg esetben már akkor derül ki, mikor a pályázati projekt közepénél tartanak. De ekkor már sokszor késő. Milyen feltételeket is kell teljesíteni? Nos, ezzel muszáj tisztában lent, különben a pályázati pénzt különböző mértékekben vissza kell fizetned. Kérdezz és tájékozódj, mielőtt utolér a baj. Utolsóként pedig azokról a felmerülő kérdésekről szeretnénk beszélni, amelyek a pályázati felhívás olvasása és értelmezése után merülnek fel benned. A pályázati felhívások rengeteg esetben hiányosak, rengeteg körülményről nem rendelkeznek, amelyeket vagy befoltoz majd egy módosítás vagy nem. Azonban nekünk itt is tudnunk kellene, hogy akkor tudok indulni a pályázaton, vagy nem, és milyen eséllyel. De akkor mi a megoldás? Feltétlenül fontos azt megértened, hogy ha pályázatíróval dolgozol, ha nem, neked képben kell lenned. Már csak azért is, mert tudnod kell, hogy mit akarsz, és az mibe kerül. Rengeteg fajta pályázat fog érkezni, rengeteg feltételrendszerrel. Ezek között olyan is lesz, amelyik esetében döntened kell, mert egyes jogcímek kizáró okként szerepelhetnek egy másiknál. Ezt a döntést majd neked kell meghoznod, és ez a döntés egész őstermelői pályafutásodat befolyásolhatja majd. Nos, a Blue Moon Tender csapata erre találta ki a BMT gazdahírlevelet. A BMT gazdahírlevél heti rendszerességgel közérthető és szalagmentes formában küldi számodra az érkező, aktuális és folyamatban lévő mezőgazdasági pályázati felhívás rövid tartalmi kivonatát. A felhívásokhoz kapcsolódóan, mint előfizető, kérdéseket tehetsz fel. Itt nincs rossz kérdés, csak fel nem tett kérdés. Ezeket a kérdéseket és a rájuk adott szakértői válaszokat a heti hírlevél részeként névtelenül közreadjuk. A felhívásokhoz a módosításokat folyamatosan figyeljük, és azokat is megírjuk, hogy ne maradj le semmiről. Nem kell pásztáznod a netet. Te csak törődj a gazdaságoddal, és minden héten pénteken az e-mail postafiókodban ott fognak várni a friss mezőgazdasági pályázati források. És milyen hírlevélre számíthatsz?
A tartalom és a design egymást fogja erősíteni, igyekszünk ezt a száraz témát minél vonzóbb olvasmányszerűbb műfajjá varázsolni, ahol mindent megkapsz ahhoz, hogy képben legyél a mezőgazdasági pályázatokkal. A videó végeztével az oldalon lejjebb görgetve láthatsz majd egy hírlevél részletünket. Kik vagyunk? Értünk-e ehhez egyáltalán? Mi is kint vagyunk ezen a harcmezőn, pályázatírók vagyunk, akiknek a legfőbb fókusza a mezőgazdasági pályázatokon van. Az elmúlt években rengeteg pályázati projektet menedzseltünk és jelentős forrásokhoz segítettük hozzá a gazdákat sikeresen. Szeretjük, amit csinálunk és segíteni akarunk. Szeretnénk kiépíteni egy olyan erős, hazai őstermelői réteget, amelyhez a magunk módján mi is hozzá tudunk járulni. A víziónk az, hogy a hírlevelünk segítségével olyan szintre edukáljuk a hazai mezőgazdász szektort, hogy teljesen értse azt, mire tud pályázni, milyen feltételekkel, mire érdemes figyelni, és ne legyen megvezethető ezen a téren. Tudd, hogy mi jár, és azt ragad meg két kézzel. Köszönjük, hogy megnézted BMT hírlevél szolgáltatásunkat bemutató prezentációs videónkat, és ne feledd, a pályázati forrásháború hamarosan indul, vértezd fel magad a szükséges infókkal. Fizess elő a hírlevelünkre, és gyere velünk a mezőgazdasági forrásokért.